kapitányunk, a hardware felelős, az infózseni, aki a mechanikai komponensek tervezésére és megépítésére specializálódott. Ákos rakta össze a hardware-t, és figyelembe véve a szonda kisméretét és súlyát, összerakta a kánszlatunkat. Ákos precíz és a probléma megoldó képessége sem hiányzik belőle, illetve sportol, vív, downhillezik és szabad idejében zenét hallgat. És design felelősét. Neki a fő feladat az volt, hogy a kánszlatunk megjelenését és a fizikai struktúráját megtervezze. Zeri nagyon kreatívan és vizuálisan közelítette meg ezt a feladatot, ezért egy nagyon sikeres és nagyon aerodinamikus kánszlatot sikerült produkálni. Zerinek a fő hobbiai közé tartozik a zongorázás, jár edzeni is, emellett nagyon szeret énekelni is. Szeretném bemutatni Kosztocsánokat Krisztiánt, a csapatunk harmadik tagját. Az ejtőernyő tervezéssel foglalkozott és a dokumentum megírásával. Egy igazi szakértő az aerodinamikában, a varrásban és az írásban is, tehát egyértelmű volt, hogy őt fogjuk megbízni a dokumentálásban, és ugyanekkor pedig az ejtőernyő megtervezésében is. Szabad idejében nagyon szeret sportolni, boxol, testépítő, úgyhogy egy igazi sokoldalú ember. Most pedig szeretnénk bemutatni a csapatunk kánszletjét. Elsődleges küldetésünk során a műhold légnyomás és hőmérséklet adatokat gyűjt a légkör különböző rétegeiből, ezzel segítve a meteorológiai és bolygókutatási elemzéseket. Másodlagos küldetésünk során levegő minőségérzékelővel mérjük a légszennyezettséget, hogy betekintést nyerjünk a levegő összetételébe. A szennyező adatok azonosítása segíthet a környezetvédelmi kutatásokban és a fenntartható fejlődés támogatásában. Emellett a beépített kamera vizuális adatokat rögzít az ereszkedés során, ami nem csak a küldetés dokumentálását segíti, hanem a természet megfigyelésére is alkalmas. Hallgattok reggeltől estig, befognám a számon, te meddig